egy szekció sorozatával. Ceausescu öröksége ma is jelen van az országban. Gőgös volt, mint egy gróf. Egy zseniális zeneszerző legnagyobb titka. Egy mindent magában ragadó szenvedély. Ez csak egy... Csodálatos szerelem története a Duna televízióban. Édes vagy, hogy gyakorlatilag, hogy sem az őszellel történt lörköd után is visszafog. Istenem, a képec parfümöm! Mi lesz velünk, de még itt köthetnénk. Akkor elvihetnél suliba? Többé ne nevezd szakkának. Akkor miért nem mindenkivel? Téged azt így, hogy nekem már meg volt. Bárkit megmutatnék akarnál. Aki 50 eurót kér érte. Na ja, Axel ingyen megkapott. Nem tudnátok várni, amíg összeházasodtok? Kérlek is, hogy írtanál? Számla összevezetés. Igen, mindent el tudjak intézni helyetted, és úgy egyszerű. A szemétszállítás A szükség átadásnál, de most be kell vinnem Lénát az iskolába.